fővárosi közgyűlés megszavazta többek között számomra is a Budapestért díjat, amit november 17-én az új városházán ünnepélyes keretek között átvehettem a főpolgármestertől. Ilyenkor mindig a nagy olasz filmrendező jut eszembe, a Franco Zeffirelli, aki egy helyütt azt mondta, hogy ahhoz, hogy kapjunk valamit, adnunk kell. És sokszor. És akkor ennek szellemében történtek ezek az úgynevezett adakozások. Amikor az önkormányzat átvette a jelenlegi helyét, mert ugye a 94 nyarán az akkori országgyűlés, mielőtt leköszönt volna az utolsó napon, megszavazta Soroksár önállóságát. És akkor ugye a új önkormányzat falai, hát kopaszok voltak, és kértek néhány képet, és akkor kaptak is. A festészet iránti tudatos közeledés 1964-ben kezdődött pont itt Soroksáron, ugyanis 1964 nyarán érettségi után ide kerültem Soroksárra, és itt a Táncsics Mihály művelődési háznak a képzőművész körének a munkájában részt vehettem. Ezek az inas évek, ezek hamar elteltek, tehát ilyen stokit kellett rajzolni, amin most ülünk, meg később drapériát, ami a széknek a háttámláján keresztül van vetve. Akik nagyon igyekeztek és szorgalmasak voltak, azok jutalmul koponyát is rajzolhattak kicsit később, valamint portrét, tehát élő modellről, és a csúcspont pedig az aktfestés volt. De hát ehhez több lépcsőt kellett végig járni, és akkor valaki ide eljutott, akkor az már valami, az már számított egy ilyen rangnak, hogy így tetszik, egy ilyen kvázi rangnak. Nekem tetszenek a táj dolgok, de ugyanakkor olyan motívumok, amik a tájba be vannak ágyazódva, de esetleg ha onnan kiemelem, akkor a fontosságuk megnövekszik. És ezáltal megfestve, persze kicsit másképpen megtisztítva a körülötte lévő hát fölösleges sallangoktól, hát új értelmet nyer az egész. Tehát emocionálisan is kifejez valamit az ember lelki állapotát. Tehát egy háznak a fala, meg a ablakszemek, meg a lukak, azok tulajdonképpen emberarcok, ha úgy tetszik, és akkor meg lehet ezeket személyesíteni. Anélkül, hogy az ember ott megjelenne. Mert az ember is ott lenne, akkor úgy az egész fölborulna, talán, úgy érzem. Isten is csak úgy lehetséges megtalálni, hogyha magunkban keressük, tehát ez egy nagyon-nagyon nehéz dolog, nagyon nehéz, tehát föladja a leckét, hogy legalább egy kis szikráját találjuk meg önmagunkban, már az is óriási eredmény, úgyhogy nekem ez a véleményem. Figuratív, de ez is a valóság talajában gyökerezik, mert ez is egy olyan valóságból kiemelt motívum. Tehát végül is nincs annyira átalakítva, hogy,
hogy érthetetlen legyen, ez számomra egy céltudatos elhatározás volt, hogy ha valaki megnézi, akkor ne legyen érthetetlen, amit lát, mert adhatok én akármilyen címet, az nem oldja meg a problémát, hanem egy baraszt ember, ha megnézi, akkor azt mondja, hogy hát látom, hogy mi akar ez lenni. És akkor nem azon törj a fejét, hogy vajon mi lehet. Úgyhogy ezt én szem előtt tartom. Nemrég Kovács Ákosnak volt, az énekesnek volt egy érdekes mondása, máig nem felejtem el, meg úgy belém is rögzült, hogy azt mondja, hogy 100 év alatt csak bontogattuk a formát, most már nem kéne tovább bontogatni. Úgyhogy, és én korábban sem igen bontogattam, de ez a Kovács Ákos féle vélemény is egy kicsit úgy megerősített, hogy nem baj az, ha én így csinálom. Hogyha mindenki másképpen, akkor is én akkor is így csinálom, mert ezt tartom, hát helyesnek a magam dolgát illetően. Erzsébeten találtam egy ilyen pinceablakot, és akkor azt mondtam, hogy itt van a krach. Tehát ilyen, ez egy kis írka-firka, tehát jelentéktelen ez. És akkor ebből van a kép. Az, hogy válság, az olyan lágyan hangzik. De a krach olyan, mint egy puskalövés. Tehát azért választottam a német kifejezést. Ebben a formában ez ma már nem létezik, mert ugye a köveket széthordták ugye alapnak, és tehát ahhoz, hogy ez létre tudjon jönni, ez a kép, mert ugye 90-valahányban, 95-ben készült, elővettem régi vászlatokat. Tehát szintén ilyen írka-firka, mint amit az előbb mutattam, és nagyon hasznos volt, mert tudtam rekonstruálni a régi dolgokat. Út a paradicsomba. Fotó alapján készült, mászkáltam a Soroksár külterületén, ott elől a bulgár kertészet környékén, és találtam egy igazi sáros utat. Annyira sáros volt, hogy még a Trabantomat is ott hagytam a falu szélén, és nekivágtam gyalog. És csináltam néhány fotót, vagy kettőt, hármat, és akkor az ott volt 10 évig a fotó, nem foglalkoztam vele. És akkor egyszer csak úgy belém hasított a felismerés, hát ebből lehet kép. És akkor megfestettem. Ez egy olyan kapu, lehet, hogy már nincs is meg, hogy ez az egész a levegőben volt. És ezek az indák tartották, ez a vegetációs növényzet, ezek a ilyen gírlandok, meg ilyen kúszó anyagok. Azok tartották. Itt lehet látni, nincs benne a földbe. Ősök kapuja. Miért az? Hát mert ezt ugye ránk hagyták eleink. És nem egy szép cizellált kapu, mint általában a székely kapuk. Tehát sokkal korábbi időkből kell, hogy származzék. És már csak, tehát több ilyen nem volt, csak ez az egy. De az egész környéken, tehát én rögtön észrevettem, mint hogy Soroksára oda megy valaki, és akkor észreveszi. Az asszonyok a patakban síkálták a fehér neműt. És mondták, hogy mi vész úr? Hát miért azt az ócska kaput festi, vagy rajzolja? Hát vannak is sok szép új kapu. Hát mondom, ez tetszik nekem azért. Thank you.
Számomra a siker maga a munka. És ez igaz. Ez igaz, mert ha én tudok jó dolgozni, akkor az egy nagy siker számomra. Ha pedig meg is dicsérnek érte, az a sikernek a megtöbbszörözése. És akkor a siker mindig csak addig tart, aztán utána újabb sikerek után kell nézni, hogy szintén legyen egy folyamat. És ez keserves persze, de akkor is ez a sikernek a záloga.